Miestna organizácia Čemadoku v spolupráci s občianskym združením Folk Art v Tekovských Lužanoch zorganizovali v ľudovom dome podujatie s praktickou ukážkou, ako sa kedysi piekol chlieb v starej tradičnej murovanej peci. Sajnos az idei tavaszváró elmarad, de megtartjuk a kenyérsütés bemutatót, mivel már a kovász elkészült. Ez végül is szerettük volna kipróbálni a kemencénket, ami itt van a tájházban, és ezért készítettünk egy kenyérsütő workshopot, vagyis bemutatót. Tak teraz je tam okolo 300 až 400 stupňov a najprv tam dávajú chleba, povedzme 5-6 kusov, piekli chleba vždycky na týždeň a potom keď chleba upiekli, potom piekli také langoše alebo také koláčiky, čo už boli také tenšie, tam už pec vychladla na tých 200 stupňov. Bernece barátiról jött Barta Attila, aki bemutatja nekünk, hogy a kenyérkészítés módját. Megkóstolhatjuk az ő általa készített kenyeret. Amit készített kenyeret, azt megsütjük itt a kemencébe, megkóstoljuk, és néhány ember megtanulja, hogy kell bedagasztani és elkészíteni a kenyérsütés első fázisát.